Sziasztok! Ebben a videóban olyan sztorikat mesélek el, amelyekben különböző eladókkal és szolgáltatást nyújtó személyekkel kerültem konfliktusba vagy vicces helyzetbe. Bolti eladókon kívül lesznek itt éttermi dolgozók, ügyfélszolgálatosok, interneten árusítók és mindenféle olyan szituációk, amelyekben vevő és eladói viszony alakul ki. Vágjunk bele! Az első eset 2017 nyarán esett meg egy horvátországi nyaralás közben. Egy hamburgeres standnál akartam ebédet venni. Mivel gyakran tapasztalom, hogy az öntetes kaják a legtöbb étteremben tocsognak a szószban, rendeléskor mindenhol direkt kihangsúlyozom, hogy semmi kulimást nem kérek az ételembe. Ezt kívántam itt is megtenni. Mondtam is, hogy I don't want any sauce in my burger. What? I don't want any sauce in my burger. What? I want my hamburger without sauce. Huh? I want my hamburger without sauce. What? I want my hamburger without sauce. Welcome to kindergarten. But végül meguntam és benyögtem. No sauce. No sauce. Yes. Ezt már megértette. Odaadás előtt viszont láttam, hogy valamit ráírt a csomagolásra. Na és mi volt az? Without sauce! Most akkor mégiscsak tudta, mit jelentett? Vagy talán csak azt nem tudta, hogy kell kiejteni? Valószínűleg az utóbbi volt a helyzet. Nektek is megvan az az eladó, akivel kb. Minden interakció így zajlik le? Egy kebabot kérek szósz nélkül. Oké. Csípőset sem kérsz bele? Nem, az sem. Semmilyen szószt nem kérek bele. Ketchupot sem? Nem, mondom, egyáltalán nem kérek bele semmilyen szószt. Jó, de mustárt esetleg azt lehet, hogy mégiscsak kérsz? Nem, az sem. Mondta már, hogy semmilyen szószt nem kell. Aha, értem. De azért egy majonézt nem próbálsz ki? Az nagyon finom benne. Hölgyem, mondta már, hogy semmilyen szószt nem kérek. Oké, értem. Barbecue szószt esetleg? Vagy a jó édes És így felsorolja a létező összes öntetet. Miért nem lehet tiszteletben tartani a vásárló döntését? Értem, hogy talán csak kedves akar lenni, és csak javasolni akar valamit a vevőnek, viszont szerintem pont, hogy azzal lenne kedvesebb, hogyha megérteni, hogy a vásárló mit kért, és azt adná oda neki, nem pedig erősködne többszörös visszautasítás után is. Hát igen, az emberek vagy nem tudnak nemet mondani, vagy nem tudják elfogadni, ha valaki nemet mond nekik. Vagy mindkettő. Jó, az előzően egy kicsit el volt túlozva a humor kedvéért, viszont egy kebabosnál, ahol nagyon ritkán megállunk, minden alkalommal hasonlóban van részünk. Tudom, hogy ilyen a lehet meggondolja magát üzleti taktika, de ezzel az étterem csak azt éri el, hogy kevesebb vevő látogatja, mert miután valaki megtapasztalja, milyen körülményes és idegesítő ott rendelni, többet eszágában sem lesz oda visszatérnie, és továbbadja a kajáldan rossz hírét. Kell ez nektek? Nyilván nem, úgyhogy szerintem váltsatok stratégiát, mert hosszú távon nem éri meg. Húgyoznom kell. Fogott el az érzés egyszer egy buszon. Jól nevelt gyerekmódjára megvártam, amíg az állomásra értünk, ahol célba is vettem a főépületet. A legtöbb pályaudvaron itt szokott lenni a váróterem, a jegypénztár és a mosdó. Na, itt nem így volt. A váróterem ugyanis el volt barikádozva pár fémkerítéssel. Csak egy 2 méter széles folyosó volt meghagyva az információs pulttal. Az agyam akkor kb. Úgy üzemelt, hogy WC keresése, WC keresése. Itt nincs WC, fordulj vissza, máshol lesz. Viszont amint visszafordultam, felfogtam, hogy az előbb egy információs pultos szobába léptem be, így visszamentem megkérdezni, merre találom a mosdót, ha már a buszpályaudvaron semmi sem volt kitáblázva. Segítség helyett viszont ezt kaptam. Elnézést! Mit akarsz? A mosdót keresem. Hagyjál békén! Miért most? Mi a baj? Az, hogy az előbb is bejöttél, azt nem kérdeztél semmit. Pedig azt hittem, hogy akarsz valamit. Most akarok. Hol van a mosdó? Menjél innen! Az előbb is az időm raboltad, úgyhogy nem mondom meg. Nem akartam vitát, kívánságát teljesítettem, és kimentem. Pár perc kutakodás után végül megtaláltam a mosdót a pályaudvar egy félreesőbb szegletében. Mindenképp ki kellett volna táblázni. Én is csak azért találtam rá, mert teljesen véletlenül ott is kerestem. Visszatérve a palira, bírom, hogy ő beszél időrablásról, amikor az egészet lerendezhette volna annyival, hogy menj erre, arra, aztán meg amarra, és ott lesz a mosdó. Na de mindegy, ő tudja. Az előző tanév utolsó hetén elfogyott a pénzem. Nem mértéktelenül költöttem, csak tudjátok.
A jó öreg infláció, ami az egyik héten elegendő, a következő már nem. Az utolsó előtti napon már kaját sem tudtam rendelni. Mondom, se baj, elmegyek a boltba péksüteményért. Apró pénzben volt 900 forintom. A pontos árakra nem emlékszem, de nagyjából ezek voltak. Találtam egy mézes mákos táskát 370 forintért, ami az árához képest egész nagy volt. Komolyan nem értem, mi kerül 500 forintba ezen a fele akkora kis fánkon. Jó, értem, hogy limitált kiadású, mert férhelyett ezúttal lila színű a rajta lévő váz, de ettől még nem ér meg 500 forintot. Szerintem. Mindenesetre vettem a mákosból 2-t, plusz még egy 150 forintos muffint, így épp hogy nem értem el a 900-at. Fizettem is volna, amikor... Bíp, bíp, bíp! 1260 forint lesz. Mi? Az nem lehet. Direkt úgy vásároltam, hogy 900 forintból kijöjjek. Az eladó elmondta az árakat, mire én elmondtam, hogy nem azok voltak kiírva. Oda is rádiózott a kollégájának, aki beigazolta, amit mondtam, ugyanis mint kiderült, elavult árcédulák voltak kitéve, amiket még nem cseréltek le. Na így próbáljon meg az ember tudatosan vásárolni. Sztornóztattam az egészet, és az új árak tudatában visszamentem. Végül csak a muffint és az egyik mákosat vettem meg, illetve találtam még egy 115 forintos almás műzli szeletet is. Így maradt volna kemény 5 forintom. Fizettem volna, viszont az eladó megint keresztbe tett a terveimnek, ugyanis kitalálta, hogy az előző húzásomért, amiben máig nem tudom mi rosszat csináltam, mert nem az én hibám, hogy a bolt nem cserélte időben az árcímkéket. Tehát kitalálta, hogy az előző húzásomért bosszút áll. Beütötte a gépbe a 2 kalácsot, viszont amikor a műzlihez ért, megszólalt: ezt nem adom oda neked. De ki tudom fizetni, van elég pénzem. Nem érdekel, nem adom oda, mert felidegesítettél. Mivel? Azzal, hogy az előbb nem tudtál fizetni. Mellesleg az, aki 3 péksüteményért nem tud fizetni, az ne akarjon műzli szeletet venni. Már elnézést, de mi a fasz? Ez a legrölyesebb és legsemmilyenebb indok, amiért valaki bosszút állhat valaki máson. Ráadásul egy ilyen dologgal, hogy nem adom oda a műzli szeletet, mert egy fej vagyok, yeah! Mellesleg lehettem csóró gyerek ezzel, amit amúgy nem tagadok. De azért elég bosszantó, hogy léteznek olyan emberek, akik egy ilyen apró semmiség miatt mérgesek lesznek, és már bocsi a hanglisért, de a legpetibb módon állnak bosszút érte. Mindenesetre ott helyben nem akartam balhézni a műzliért, helyette fizettem és eléptem. Beértem a 2 péksütivel is. Bár az volt a tervem, hogy az egyiket aznap, a másikat meg másnap eszem meg, annyira szédültem az éhségtől, hogy végül mindkettőt elfogyasztottam vacsorára. Az utolsó tanítási napot így kaja nélkül kellett kibírnom. Végül ez nem volt gond, mert aznap délután mentem haza, és otthon tudtam enni, de azért mégiscsak jól jött volna napközben az egy műzli szelet. Ha már pénztárosoknál járunk, nem egyszer találkoztam már olyanokkal, akik beolvasás után nem így adják oda az árut, hanem így. Anyukám kekszei darabokban ér haza, amikor meg apukám kinyitja a sört. Sőt, egyszer így törte össze egy kasszás az uborkás üveget. No, raga! Ma perché? Ez a fajta eladó a másik véglet, aki szkennelés után úgy adja oda az árut, hogy kb. 15 centire lerakja magától, azaz oda sem adja, és be kell nyukálni érte a fülkébe. Persze amikor szólsz neki, hogy csúsztassa ki a kassa csúszdáján, rád förmet, hogy nem fogja, nyújj be érte. Ennek az utóbbi 2 pénztáros fajtának üzenném, hogy létszi, tegyetek úgy, mint a kollégáitok többsége. Normálisan adjátok oda az árut. Köszi. Történt már veletek olyan, hogy sétáltatok az utcán, erre egy random járókelő, akit nem is ismertek, csak úgy elkezdett nektek beszólogatni? Velem már sokszor. Az illető nálam általában egy részeg csávó, aki a haverjaival iszogott egy kuka mellett, és minden mellettük elhaladót elkezdi inzultálni csak úgy. Egész életemben eddig 2 kivétel volt ez alól, a városom egyik dohányboltjának 2 eladója. Ők mindig ott áldogálnak az üzlet nyitott ajtajában, és az utcát nézik. Aztán ha egy szülő a gyerekével, vagy egy random tinédzser elsétál a járdán a bolt előtt, elkezdenek ordítozni. Én is elkövettem párszor azt a hibát, hogy kb. 5 másodpercig az üzlet előtti, közterületnek számító járdát arra használtam, amire építették. Nyilván azért csinálják, hogy senki olyas valaki, aki még nincs 18 éves, ne jusson cigihez, viszont ez szerintem már túlzás.
túlzás. A legrosszabb az, amikor kilépnek az utcára, és elkezdenek követni és tovább ordítozni. Egyszer megpróbáltam megkérni őket, hogy hagyjanak békén, mert csak elsétáltam a bolt előtt, és nem áll szándékomban cigarettát venni. De mint tudjuk, a legtöbb emberrel nem lehet szinte semmit sem megbeszélni, és a konfliktus békés lezárásáért inkább önmaguk szórakoztatására tovább kiáltoznak, és nem hagyják a másikat érvényesülni. A dohányboltosok is ezt tették velem, így megtanultam, hogy mostantól mindig át kell menni az út túloldalára, akárhányszor abban az utcában járok. Azóta nem is keveredtem velük konfliktusba. Amúgy egy közterület agresszív kisállítása nem illegális. Nyilván azért viselkedtek így, mert nem akarták, hogy egy 18 év alatti személy cigit vegyen náluk, de szerintem átestek a ló túloldalára. Meg inkább figyeljenek erre oda, mint sem, hogy azt tegyék, mint amit sok más dohányboltos. Mert a legtöbb osztálytársam valahogy hozzá tud jutni a cigarettához. Úgyhogy részben megértem az említett árusokat, csak szerintem a módszeréken kellene változtatniuk. Ez a sztori a legújabb. Nemrég elvitt minket az iskola néhány napra Spanyolországba kirándulni. Az étterem, ahová egyszer betért a csoport ebédelni, valami kriminális volt. Először is úgy működött a kiszolgálás, hogy sorba kellett állni a pultnál, felvették az első ember rendelését, azt megfőzték, mert sütötték, kivitték neki, és csak utána kérdezték meg a sorban mögötte állót, hogy mit kér. Nem voltam túl éhes, így gondoltam, kérek egy tonhalas szendvicset. Mögöttem a tanárok álltak, és ők is ugyanazt kérték. Nekik viszont elmondta az eladó, hogy az már elfogyott, és ma már nem is készítenek többet. A tanárok emlékeztették, hogy én is ugyanazt kértem, mire ő azzal felt, hogy én sem kapok tonhalas szendvicset, mert én is azután kértem, miután elfogyott. Akkor mit akartak velem kifizettetni? Érte mind sonkásat rendeltünk, az egyik tanár pedig csak egy banánt. Ezután leültünk az asztalhoz, és kapaszkodjatok, 3-4 órát vártunk, mire kihozták nekünk a szendvicseket. És srácok, azokkal az incsiklandó szendvicsekkel, amikkel az étterem reklámozza magát, azokkal ellentétben ezt kaptuk. Ennyi. Ez telt nekik 45 percbe. Elkezdtünk enni, közben azon viccelődtünk, mennyit kellett volna várnunk, hogyha főtételt kértünk volna, majd 4 óra múlva hirtelen odajött hozzánk a pincér a tanárnő banánjával a tányéron. Szegény tanárnő 1 órát várt egy kis eszett banánra. Na, de ez még nem a vége. Miután kimentünk, mindenki elégedetlen volt, legfőképp az idegenvezetőnk. Elmesélte, hogy egy 3 fogásos ebédet rendelt, az egészet kifizette, majd a 3. fogást, a desszertet, egy szelet sajtortát nem akarták neki kihozni, mert benyögték, hogy már nincs is sajtorta. Az idegenvezető persze számon kérte a pénzért, hogy ez így micsoda, amire ő mindig megváltoztatta a sztorit, olyan dolgokat mondva, amik ellent mondtak egymásnak. Először azzal jött, hogy nincs sajtorta, majd azzal, hogy de van, csak éppen hűl, utána mégsem hűlt, hanem éppen készült, aztán a végére már az lett belőle, hogy 1,5 órája hűl a forró sajtorta, amit azért nem tudnak kihozni, mert ha melegen felvágnák, akkor összeszakadna az egész. Az idegenvezető kérlelésére végül kihozták azt az éppen kihűlő, tűzforró tortaszeletet, ami hideg volt, mint ha a hűtőből vették volna ki, és egy villával szét volt trincsírozva. A pincér azt akarta bemesélni, Hogy azért ilyen, mert tűzforrón felvágták neki, aztán szimplán összeesett, viszont látható villanyomok voltak a kilapított sütin. oda sem megyek vissza többé. Az utolsó történet a legintenzívebb, ami máig felidegesít, amikor eszembe jut. Most itt az idő magam örökre túltenni rajta, persze csak az elmesélése után. Na de miről is lenne szó? Fire Redbird barátom nagy rajongója az RC autóknak. Egy gondja van viszont ezzel a hobbival. Az iskolánkban rajta kívül ezt senkit nem érdekel. Hogy ne legyen ezzel egyedül, megpróbált engem meggyőzni, hogy én is vegyek egy távirányítós kocsit. Egy darabig ellenkeztem, mert jobb dolgokra is tudnám költeni a pénzem, például jogosítványra és egy valódi autó... Az utóbbit inkább hagyjuk. Tehát egy darabig nem akartam belemenni, de végül megsajnáltam Fire-t, illetve alapból szeretek szerelgetni, meg autófan is vagyok, úgyhogy adtam neki egy esélyt. Közösen keresgéltünk egy kicsit a neten, aztán találtunk egy olyan autót, amire rámondta, hogy jó lesz. Egyeztettünk az eladóval, kértünk tőle egy videót a kocsiról, minden prima volt rajta, így pár nap múlva már meg is jött a közeli csomagautomatába. A problémák akkor kezdődtek, amikor bekapcsoltam a járgányt. Igen, önmagát kezdte el vezetni, ugyanis a távirányító valamiért mindig hamis jeleket küldött neki, bármiféle input nélkül. Ezt meg is írtam az eladónak, aki annyit válaszolt, hogy hív fel,
Segítek megjavítani. Na, az egy nagy hiba volt felőlem, hogy elhittem neki ezt a hazugságot. Ugyanis miután felvette, az írásban mutatott segítőkész hangneme átment agresszív üvöltözésbe. Még köszönni sem tudtam neki, már fejkedett. A beszélgetésünk nagyjából így zajlott le. Halló? Olyan mondod, te teljesen hülye vagy, meg! Nem gondolod, hogy rakni kellett volna elemet a távirányítóba? Ha raktál volna bele elemet, akkor nem vezetnél magát az autó! Uram, már raktam bele elemet. Most vettem direkt azért. Ha nem raktam volna bele, akkor nem is tudtam volna bekapcsolni a De nem távirányítót. látod, hogy nincsen benne elem, meg! De van benne! Mondom, hogy ma vettem egy teljesen új ceruzálem csomagot. De nem látod, hogy pirosan világít te retkes rád a fej, úgyhogy nincs benne elem! De mondom, hogy van benne! Mellesleg nem csak pirosan, hanem ahogy látja, mellette még sárgán és zölden is világít, azaz a max töltöttségem van. Ezután a kérésére kivettem a távirányítóból az újonnan vett elemet, majd beleraktam néhány szintén aznap vásároltat. És láss csodát, a távirányító ugyanúgy világított. Ezek a különböző fényjelzések ugyanis a töltöttség mértékét mutatják. Ha maxon van, akkor mindhárom, ha félig, akkor 2, hogyha mindjárt lemerül, akkor az egy piros világít csak. El is mondtam neki, hogy a vörös fény addig ott van, ameddig a távirányítóban van szufla, ugyanis ez a töltöttségi csík egy része. Ő erre rögtön rám förmett, és hozzám vágta, hogy hülye vagyok, mert az azt jelenti, hogy nincs elem a távirányítóban, annak ellenére, hogy előtte már kétszer megtudhatta, hogy igenis volt benne. Én ezt persze rögtön elmondtam neki, mire a pasas tovább hitetlenkedett. Tudod mit? Ha ennyire biztos vagy abban, hogy van bennem, akkor kapcsold be az autót! Látni fogod, hogy nem fog elindulni! Én engedelmeskedtem neki, úgyhogy bekapcsoltam az RC kocsit. Mivel viszont volt a távirányítóban ceruzalem, indítás után ismét hamis jeleket küldött az autónak, amitől újra elkezdett önmagától össze-vissza menni. Emberünk erre ismét ordítozni kezdett velem. De hagyjad már, hogy magától menjem, meg! Tehát ön kérte, hogy kapcsoljam be. Jó, de mi a rettes hagyod, hogy magától menjem, meg! És mégis olyan kellene megállítanom. Elsősorban azért hívtam fel önt, hogy ezt helyrehozzuk, mert a kocsi egyelőre önmagát irányítja. Hiába nyomok én le bármit a távirányítón, azt is megcsinálja, amire nem is utasítom. Ezután leállítottam az autót, az úr viszont tovább folytatta a köcsökségét. Jó, de miért hagyod, hogy magától menjen? Nem félsz, hogy neki megy valaminek, aztán tökre megy a belső elektronika? Ha! Uram, akkor segítsen helyrehoznia, már megígérte, hogy segít. Rendben, mondtam már, hogy tegyél a távirányítóba elemet! De van benne! Az előbb mondta, hogy kapcsoljon be az autót, és ha nincs a távirányítóban elem, akkor nem fog gurulni. Most már harmadszorra is láthatta, hogy van benne elem. Most viszont azt mondja el, hogy mivel állíthatom meg az önvezetést. Haver, komolyan mondom, akkor egy kibaszott idióta vagy, meg! Megadtam a számom, hogy hívjál fel, ha valami baj van! Miért nem hívtál fel? Miért nem tudtál felhívni, hogy baj van az autóval? Aztán megoldhattuk volna! De uram, én felhívtam önt, most tart éppen az a hívás. Jó, de mi az miért nem hívtál fel? De mondom, hogy felhívtam önt, uram. Ha nem tettem volna így, akkor most nem lennénk vonalban. Jó, de akkor írtad, hogy önmagát vezeti az autó, miért nem hívtál fel? De mondom, hogy felhívtam önt, uram. Igen, megírtam, hogy önmagát vezeti az autó, ön meg azt mondta, hogy hívjam fel telefonon, én meg felhívtam. Most zajlik éppen az a beszélgetés. Éppen arra várok, hogy segítsen megoldani. Nem tudom, hogy ezzel mit akart elérni az illető, erre a választ szerintem nem is fogom megtudni, mert utána rögtön témát váltott. Dögöljél meg, te retkes! Önnek meg mi baja? Azt hitted, hogy segíteni akarod neked? Anyád! Jól van, akkor nem segít? Rendben, visszhal. Azzal letettem. Amint ez megvolt, a pasas rögtön újra hívott. Én persze ismét kinyomtam, aztán ő meg megint próbálkozott. Szinte el sem tudtam jutni a menüben a felhasználó tiltása gombhoz, mert minden második másodpercben hívott. Végül nagy nehezen mégis eljutottam az említett gombhoz, aztán blokkoltam. Úgyhogy ja, ez tipikusan egy olyan ember, aki rögtön támadó módba vált, amint valaki számon kér rajta valamit. Emellett látszott rajta, hogy nem is nagyon értette az a termékhez, amit eladott nekem, illetve amit elmondás alapján előtte hónapokig használt. Mondom is, hogy miért. 1. Nem tudta, hogy a piros fény egy töltőcsík része. Egy olyan dolgot, őre pár másodpercnyi használat után rájöttem. 2. Azt mondta, hogy a távirányítóban nincs elem, annak ellenére, hogy égett a lámpája. Amikor kivettem belőle a ceruzaelemet, akkor tényleg kialudt a fény, majd amikor újat raktam bele, akkor ismét felgyulladt. A csávó szerint viszont akkor is ég a fény, amikor nincs áram alatt a műszer. Ez is egy olyan dolog, amit logikával és pár percnyi használat után cáfolni lehet. 3. Azt mondta, hogy a távirányító azért küld hamis jeleket a kocsinak, mert nincs benne elem.
Pedig amikor nincs áramlat, akkor egyáltalán nem is tud neki semmiféle jelet küldeni, illetve a fények sem égnek. Ez egy olyan dolog, amit minden olyan ember tud, aki életében már találkozott elektronikai eszközökkel. Ez a pasas úgy tűnik ez alól kivétel. 4. Amikor kiderült, hogy az autó életrekelését nem a távirányítóból hiányzó elem, ami soha nem is hiányzott belőle okozta, tehetetlenségében üvöltözni kezdett velem. 5. Repülőmodellbe való szervót szerelt egy RC autóba. Nem csoda, hogy cseréig nagyon nehezen lehetett vele kanyarodni. Végül Fire-rel megtaláltuk, hogy mi okozta az önvezetési problémát. A szabályzóval és az érzékelő dróttal volt a gond. Utóbbi kb. Fél centinként meg volt törve. Rövidesen rájöttünk, hogy ha függőlegesen kifeszítjük, akkor valamivel jobban működik. Ebből arra következtettünk, hogy az autónak eredetileg volt egy antennája, amiben a drót volt benne, csak a hiperagresszív eladó ezt valamiért leszerelte róla, a drótot pedig az elektronikára rátekerve begyűrte a kocsi belsejébe. Vettem egy új érzékelő drótot és szabályzót, majd miután mindkettő be lett szerelve, az RC autó teljesen jól működött. Természetesen a bemutatott személyek az eladóknak csak egy kis részét teszik ki, és a legtöbb, akikkel életem során eddig összefutottam, tényleg normálisak és rendesek voltak, és a munkájukat úgy végezték, ahogy kell. Csak hát a megszokott rossz hírű kisebbség, ami lerontja az egész jó hírét, itt is jelen van. De annak érdekében, hogy ezt kis szinten is, de visszafordítsam, illetve hogy példát mutassak, elhatároztam, hogy nyári szünetben én is eladóként fogok dolgozni diákmunkán. Szerintem egy vevő inkább velem futni össze szélesebben, mint sem valamelyik sztori alanyával. Hogyha történik velem valami érdekes az ott töltött időm alatt, akkor majd igyekszem róla beszámolni. Úgyhogy ja, bár a videóban bemutatott eladó típusok inkompetenciája vicces szituációkhoz vezethet, vagy alig okozhat többet egy minimális idegességnél, viszont sajnos az utóbbi sztorik azt is beigazolják, hogy gonoszsággal, idegbetegséggel, vagy csak szimpla köcsökséggel társulva elronthatják egy ember kedvét, akár az egész napját. És sajnos hiába is lehet az elszenvedőnek igaza. Ha a másik oldalon egy túlságosan makacs ember áll, vagy egy olyan, aki csak a fölösleges konfliktus generálásra megy rá, akkor senki ne számítson arra, hogy az egészet diplomatikusan meg lehet oldani, mert a végkimenetele már az első másodpercben meg lett pecsételve. Ezért gyakran sajnos az áldozat bánja meg, hogy egyáltalán megpróbált logikusan kiállni az igazáért. Erre a jelenségre a legegyszerűbb és szerintem legjobb megoldás az lenne, hogy kérlek, ne legyetek f***fejek. Így legalább nem csak hogy kulturáltabb és kevésbé traumatizálóbb lenne a végkimenetel, hanem még meg is lehetne előzni az ilyen helyzeteket. Tudom, hogy klisésen hangzik meg, mondanátok, hogy ezt mindenki tudja, pedig nem tudja mindenki. Akármennyire hihetetlen, itt a bizonyíték ebben a videóban, vagy a te életedben. Hogyha akármelyik általam negatívnak leírt tulajdonságot, vagy viselkedésmódot felvélet fedezni magadban, akkor létszi, legyél te az első azok az emberek között, akik úgy döntöttek, hogy ezen változtatnak. Bár biztos vagyok benne, hogy ezt a negatívumot az emberiségből nem lehet végleg eltüntetni, de hogyha te úgy döntesz, hogy javítasz magadon, és veled együtt több néző is ugyanezt teszi, akkor már kimondható, hogy a társadalom moralitása egy kicsit is, de pozitív irányba billent. Ezzel legalább megspórolhatjuk több száz ártatlan embernek a fölösleges érzelmi sérelmet. Hogyha meg elegen tesszük ezt, akkor nagyobb hatása is lehet ennek a moralitási reformnak. Ahhoz viszont te kell lesz, ugyanis egy jobb világ veled kezdődik. Most úgy hangzok, mint valami politikus, aki a szavazóihoz beszél, közben meg csak a véleményem mondom el az emberiség egyes hibáiról. Remélem megfelelően átment az üzenet. Köszönöm, hogy megnéztétek, hogyha tetszett, akkor lájkoljatok és iratkozzatok fel, hamarosan újra jelentkezem, addig is, sziasztok!